Helyezkedj el kényelmesen, majd hunyd le a szemeidet, és lazítsd el magad. Lélegezz lassan és nyugodtan. Csak a légzésedre figyelj, és arra az érzésre, hogy ez a mai csodálatos meditáció, ez a csodálatos utazás milyen élménnyel fog megajándékozni téged. Lélegezz mélyen be és ki. Minden egyes mély belégzéssel szívd magadba a nyugalmat, a békét és a szeretetet, és minden egyes kilégzéssel fújj ki magadból minden zavaró gondolatot és feszültséget. Éltető, megtisztító levegőt tölti el a lényed, amely felold benned minden feszültséget, minden aggódást, minden fájdalmat. Képzeld el, hogy azon a helyen, ahol vagy, azon kívül senki más nem létezik. Nem létezik tér és idő, csak te és a végtelen tér. A külvilágtól teljesen függetlennek érzed magad. Szabad vagy, hogy felfedezhessd önmagad. Kövesd az útját magadban ennek a puha nyugalom. Minden egyes lélegzetvétellel, a zene dallamával, szavaimmal egyre jobban ellazulsz, belemerülve a nyugalom és a teremtő forrás fényének csodálatos világba. A gondolataid jönnek-mennek, de ne foglalkozz velük, mert ebben a csodálatos világban téged csak a nyugalom és a béke érdekel. Lazítsd el minden izmodat, és hagyd, hogy tested minden porcikája puhán megpihenjen. A lábad fejétől egészen a fejtetődig. Mert a természetes nyugalom érzése az, amely kitölti a lényedet. A béke hullámai megszüntetik a nyugtalanságodat, és a tudatodból kimossa a feszültséget. Csodálatos érzés, amit most átélsz.
ezt a nyugalmat, ezt a békét, és ezt a szeretetet, amely körbevesz. Miközben teljesen elmerülsz az ellazulás bűvös világában, lelki szemeiddel most elindulsz a szíved felé. Most érezd a mellkasod pulzálását. Fordulj felé teljes figyelemmel, teljes tudatosságoddal és teljes biztonsággal. Felejtsd el az egész testedet, csak a szívcsakrádra koncentrálj, a szíved terére, a mellkasod közepén. És érezd, amint a nagy nyugalom és a béke tölti el. Tárd ki a szívcsakrád kapuját, amellyel a lelked ablakának bámulatos világába kapsz belépőt. Bátran lépj be, és haladj az úton egyre beljebb, és egyre beljebb. Merülj el a szíved terében, majd haladj egyre beljebb és beljebb. A nyugalom, a béke és a határtalan szeretet szigetébe. Ahogy a tudatoddal a belső csendedre és a szívedre figyelsz, egyre mélyebbre és mélyebbre hatolsz magadban. Ahogy haladsz egyre beljebb a szeretetedben, lassan a szíved varázslatos, teremtő kertjébe érkezel. Boldogan, önfeledten barangolsz a kertedben, és mélyen magadba szívod a körülötted lévő csodás virágok illatát. Hallgass csak a rovarok zümmögését, a madarak énekét, miközben a bőrödet a napsugarai lágyan simogatják. Miközben mindvégig békés vagy és nyugodt. Most mélyen behatoltál a szíved kertjébe, melyben megpillantasz egy padot. Előtte egy lótuszokkal teli, angyali tavat. Bátran menj közelebb, és foglalj helyet a padon, és figyeld a tavat, mely nyugalmával, szépségével szinte megbabonálsz.
bámulatos, számodra nagyon megnyugtató, miközben a víz felszíne felett ragyogó, sugárzó fénylények bontakoznak ki. Örömtáncot járva, majd az egyik észrevéve téged, elindul felé. Miközben, ahogy egyre jobban megközelít, közelebb és közelebb ér hozzád, egy fényalakot, vagy egy emberi alakot vélsz felfedezni. Semmire se vágysz jobban, mint hogy megérinthessd. Arra vágysz, hogy egyre közelebb érj hozzá. Érzed a csodálatos energiáját, amely elvarázsol, a lelkedbe, szívedbe hatol. Szinte már előtted lebeg, miközben kékes-fehér fény örvénylik a testéből, amely megérinti a bőröd. És az őrangyalod kitárt szárnyaival, szeretetteljes lényével ölel át, mint ahogy az anya a gyermekét. Beleborzongsz. Egyszerűen, csodálattal tölt el az érintése, az ölelése. És talán úgy érzed, hogy számodra nagyon megható ez a találkozás. És talán érzelmeket is vált ki belőled. Most nyisd meg magad, és engedd, hogy az őrangyalod energiájának áradó fényét magadba, és érezd, hogy mennyire csodálatosan melengető, borzongtató érzés, amin teljesen feltölti egész lényed csodálatos fényével. És ez a mágikus érzés erővel teli védőhálóként borul szíved lótuszára, beolvadva az egész fénytestedbe. Fogadd be a belőle áradó erőt, a védelmét, a bölcsességét és a határtalan szeretetét. Amikor a mellkasod közepén a szívedbe hatol a fény, képzeld el, amint a szíved lótuszának szirmai egyenként kinyílnak. Miközben fénybe borítják minden gondolatodat,
érzelmedet, érzésedet és lelki megnyilvánulásodat. Ismerkedj az őrangyaloddal, aki erővel és energiával tölti fel tested minden egyes porcikáját. Behatol a lelkedbe, fény gyújt a szívedbe. A fénytested felragyog, tested lelked fényben úszó templomává válik. Hallod a lelked hangjait, hallod a felszínre bukkanó örömteli gondolatokat és érzéseket. Számtalan kérdés merül fel benned. Bátran kérdezd meg. Fordulj bizalommal az őrangyalod felé. Hagyok neked erre időt. Emberként vagy itt, őrangyalod áldásos szárnyai között, de ugyanakkor egy csodálatos fénylő, teremtői tudattal rendelkező szellemi lény. A teljesség csodája, egy parányi, ragyogó, sugárzó parányi fénypont. Ebben a belső zarándoklatban engedd magadba a szíved templomának gyógyító fényenergiáit, hogy a szíved újra képes legyen otthont adni a benned élő teremtői fény legmagasabb rezgésű megnyilvánulásának, a szeretet sokarcú fényhídján keresztül. És most ébreszd föl a szíved varázslatos szépségű és mélységes gyógyító erővel bíró szent hangját. Hallgasd a szívharangok játékát. Nyisd meg a fényutat a lelked valósága felé, amelyen át beléphetsz
a legigazabb szellemi szférákba, ahol a folyamatosan áramló, határtalan szeretet érzése örvénylik át. Végig hullámzik a testeden, a lelkeden. És szinte az őrangyaloddal egyé válva, angyalként járjátok a táncot, a Teremtő csodálatos fényében és szeretet energiájában, a végtelenségben. A forrás érzésének emlékében. Nem is akarsz elszakadni ettől a csodálatos, mágikus érzéstől. Ezért a szíved lótuszából együtt indultok vissza az őrangyaloddal. Hozd át a lelked hangjait a mindennapjaid világába, hogy újra-újra meghallgassd a felcsendülő lélek hangjait, a szeretet varázslatában. És most, ahogy veszel egy mély lélegzetet, kilépsz a szíved teréből, de végtelenül nyugodt, boldog és békés vagy. Mélyen, egyenletesen és nyugodtan lélegzel. És azon gondolkodsz, hogyan tudod a mindennapjaidba egy csodálatos érzést megtartani. Hogy amikor majd visszatérsz, mindig és mindig átéld e mágikus pillanatokat, amelyeket megtapasztaltál az őrangyalod ölelésében, érintésében. És most el fogok számolni 5-ig. És mire elhangzik az 5-ös szám, kinyitod a szemed, és tökéletesen éber leszel. Tele leszel energiával és életkedvel. Úgy fogod érezni magad,
mintha megfiatalodtál volna, boldogságban, békében, határtalan szeretetben. Teljesen kipihent leszel, mintha egy csodálatosan mély, hosszú alvás után ébrednél. Harmóniában leszel önmagaddal, egészségesebbnek, boldogabbnak, és sokkal nyugodtabbnak fogod érezni magad. 1. Kettő. Érezd, hogy testednek minden részébe új, friss energiák kezdenek áramolni. Érezd, amint a karjaidban erőteljesen áramlik a vér. És most a lábaidat is eléri a felfrissült vérkeringés. Szinte az egész tested megelevenedik. 3. Egyre erőteljesebbnek érzed magad, elevennek, erősnek, boldognak és élettel. 4. Most már teljesen ébernek érzed magad. Érzelmileg is tökéletesen, fizikailag is tökéletesen, és szellemileg is tökéletesnek érzed magad. Miközben teljesen eltölt a csodálatos közérzet élménye. Ahogy a fénytested teljesen megtisztult, ragyogva, készen áll arra, hogy bármivel megbirkózzon, ami a hétköznapjaidban rád. A szemeid felfrissülnek, mint egy hosszú, mély, pihentető alvás után. Öt. Most nyisd ki a szemed, és érezd, hogy az öröm és az élet elől járja át a tested, lelked, szellemed. Még miközben mindig érzed az őrangyalod mágikus ölelését és érintését.